Nagy magányomban álmodoztam rólad, hogy egy napon visszajössz hozzám. Képek, amiket itt hagytál nekem, egy emlék már, mely még mindig él. A rossz perceim vissza-visszatérnek, ha véletlenül megtalállak téged. Nézlek, és én már semmit nem értek, hogy búcsúzol, miért mondtad nekem? Mielőtt végleg elmegyek, kapsz egy képet rólam, ha hiányzom, ezt mindig nézheted, szét is tépheted. Egy szürke fal, egy rádió, egy asztal, egy nagy trikó, ezt még tőled kaptam. S képek, én már semmit nem értek,